Amikor kész lett itt az én kis helyem, valahogy akkor láttam Kincsőnél ezt az IKEA-s kis rendszerezőt, amiben az ecseteit és a festékeit baromi jól el tudja pakolni. És én akkor elhatároztam, hogy nekem egyszer lesz egy ilyenem. Bár nem szoktam annyit festeni, meg nincs is még annyi festős dolgom, de tervezem, hogy jobban beleállok a festésbe. És azt is be kellett látnom, hogy az a rendszer nem működik, hogy itt a krikátos asztalon állandóan ki vannak pakolva a festékek, mert akkor ugye a gépet nem tudom használni. Ezzel a kis rendszerezővel, valamint egy kis zsúrkocsi segítségével 3 pillanat alatt el tudok pakolni, hogyha kell az asztal. Mint látjátok, közben a kis segédem is megérkezett, és így sokkal mókásabban telt az összerakás. A felső fiókba kerültek az ecseteim, alá azok a dolgok, amiket a festőpalettához használok, majd a színes ceruzáim és az akvarellfestékeim. Az első mélyebb fiókba kerültek bele a festékek, de sajnos a nagyon nagy tégelyek ide nem fértek be, utána egyéb festékek és pár ilyen kis üveg. Köszönöm, hogy megnézted a videót, és ha szeretnél hasonló tartalmakat látni, akkor kövess be!